Az NB1-ben a második helyen álló Mezőkövesd látogatott az NB3 keleti csoportjában hetedik helyen álló Sinyűhöz a Magyar Kupa hetedik fordulójában. A mérkőzésen a hazaiak szerezték meg a vezetést, a 18. percben Kapacina Valér talált a kövesdi kapuba. 3 perc múlva egyenlítettek a vendégek, egy hosszú kapus kirúgást követően Molnár vezette Zitzerben kapura a labdát, és nem hibázta el a helyzetet. Szünet előtt nem sokkal a vezetést is megszerezte a Mezőkövesd, egy jobboldali beadást követően Takás egy lépésről passzolt a kapuba. A Sényű a második félidőben mindent megtett az egyenlítésért, a hajrában egy jobboldali szögletet követően a kövesdi kapuba került a labda, a játékvezető azonban érvénytelenítette a találatot, így a Mezőkövesd jutott a legjobb 32 közé a kupában. Úgy gondolom tisztességesen helytáltunk, ezt kértük a fiúkkal, hogy ugye emelt fővel tudjunk lejönni a pályáról, ezt szerintem teljes mértékben teljesítették. Úgy gondolom, hogy megnehezítettük egy NB1-es élcsapatnak a dolgát. A vendégek edzője Kutor Attila örült annak, hogyha nem is könnyen, de bejutottak a kupa következő körébe. Egy nagyon nehéz mérkőzésen jutottunk tovább, ennek ellenére a célunkat elértük, és örülünk, hogy sikerült a következő körbe kerülnünk. Egységes keretünk van, úgyhogy mindenkinek megvan benne a szerepe és a lehetősége, úgyhogy most egy ilyen csapattal vettük fel a harcot, és azt gondolom, hogy azért megérdemelten jutottunk tovább. Természetesen nem volt könnyű egy ilyen egymérkőzéses kupameccsen ugye idegenbe szerepelni, amiből ugye győztesen kellett kijönnünk, de még egyszer mondom, nagyon örülünk annak, hogy a következő körbe tudtunk kerülni. A hazaiak góljászerző Kapacina Valér szerint a vereség ellenére is emelt fővel jöhettek le a pályáról. Az edző is nem is kérte tőlünk, hogy minél felszabadultan élvezzük ki, hogy egy ilyen csapat ellen játszhatunk. Azt gondolom, hogy jól is sikerült a meccs, végig partiba voltunk. Volt egy egyenlítő gólunk, ami elég véleményes volt. Talán az, hogyha bemegy, akkor még szebb lett volna ez a mai nap, de azt gondolom, hogy így se kell szégyenkeznünk, hiszen egy élcsapatnak a dolgát nehezítettük meg, és ma nagyon nagy munkát végeztünk. Megyünk tovább, és igyekszünk a hétvégén is olyan teljesítményt nyújtani, ami után eredményesek tudunk lenni. A másik 3 megyebeli csapat közül a Kisvárda 2-1-re győzött Kozár Miselyben. Az NB2-es Nyíregyháza Spartakusz 5-0-ás veresége szenvedett az NB3-as 3. kerületi tévé otthonában, a megyei első osztályú Balkány pedig az osztálytárs Szarvas vendégeként kapott ki 2-1-re. Szerdán kisorsolták a következő forduló párosítását, a Kisvárda a legjobb 16 közé jutásért az NB3-as Pécsi MFC otthonában lép pályára december 4-én. A továbbjutás egy meccsen dől majd el.